perces. Köszönöm szépen, elnök úr. Látom, előterjesztő úr kicsit ideges, hogy meglát, hogy felszólok, de engedje meg, hogy elmondjam a véleményemet. Az újrahasználható csomagolásról Bödecs képviselőtársa mondta, és azt mondta, hogy ez egy üdvözlendő cél, elmenni ebbe az irányba. Valóban üdvözlendő cél, de ha nincsenek hatékony újratöltő rendszerek, akkor igazából akár a visszájára is elsülhet ez a rendszer, és hát az újratöltés gátolja az, hogy nagyon széles körben terjedtek el különböző egyedi üvegek, sőt ilyen marketing célú egyedi üvegek forgalmazása, ami azt jelenti, ugyebár, hogy az újratöltéshez való visszajuttatás óriási logisztikai igénnyel, költséggel jár, vagyis igazából nem fenntartható. Különösen érdekes ez a kérdés akkor, amelyik abban az esetben, hogy azt is szorgalmazzuk, hogy a külföldről származó csomagolóanyagot juttassuk oda vissza hatalmas logisztikai környezetszennyezéssel megspékelve. Igazából akkor lehet hatékonyan ilyen rendszert üzemeltetni, ugye, hogyha az újratöltés helye elválik az első forgalomba hozótól, vagyis szabványüvegek kerülnek forgalomba. Ezt igazából még azt is tudnám mondani, hogy még akkor is nehéz, hogyha Magyarországon kezdeményeznénk valamiféle szabványosítást. Ezt valószínű, hogy Európai Uniós szinten lehetne kezdeményezni, tehát hogyha a kormány ebbe az irányba szeretne elmenni, akkor azt gondolom, hogy fontos az, hogy megtegye az EU-s szintű javaslatait is ebbe az irányba. Köszönöm szépen.